A tizedik részéhez érkeztünk a teljes pak nagy karácsony 2024 kaparásnak. Sziasztok, a szerencsevadász vagyok, és kaparjunk le ma is két darabot, a 19-est és a 20-ast. Két darab sorsjegy, 7000 forint értékben. Mennyi lesz az érték akkor, mire végzünk a kaparással? Na ez itt most a nagy kérdés, nézzük a 19-est. Szeretnék nyerő sorsjegyet találni. És akkor az első játékon, itt az a lényeg, hogy valamelyik fényfüzér teljesen kijöjjön. Számokat találunk itt, megkeressük itt, lekaparjuk, aztán azt mondjuk, hogy nyertünk, hogyha valamelyik fényfüzérből mind a négy le van kaparva, és akkor ezzel a 77-essel kezdünk, mert 71-es az nem nagyon volt. 36, az van. 83, szintén kéne lennie itt a pirosban. Jó van. 75, az nincsen szerintem. 54 viszont van. 60-as, kerekem a 60, ott van. 86, iha, az nincs. 67, az van. 40-esünk, az is van, szintén megtalálható. 74 a kékben. 51 van. Na, jöhet a 33. Erre 75 ad. 47 van. Jöhet a 31 is. 39. Az nem annyira jó nekünk. És az utolsó, 82, hiába van. Nem jött ki egy izzó sor se. Következő játékon oszlopot, sort vagy átlót kell kihozni itt a betűkből. H-val kezdünk. Na, van egy M. Jó, M az van, azt tuti. Mondjuk csak egy. H viszont egyáltalán nem volt. S az viszont kettő is lesz. W, minek adsz te olyat nekünk? F az van, de csak egy. I-ből is van nekünk. P-ből szerintem van kettő, igen. Jöhet az N, az 1 millió ér. Gyere, na Andi. C. És van szerintem, itt is van C, úgy van. D. U. Kétszer. Hát az N az most már kiesett a kosárból, mint a rohadtalma. Jé. Teljes mértékben. Nem tud kijönni olyan nyeremény, hogy ez úgy jó legyen. L. Viszont most van esély az E-vel. Na, gyere. Q. Meg a K-val. Meg a B-vel. Na, nőnek az esélyeink. Hát az R az sokat nem tett hozzá. Z, Z az van kettő, egy Z, két Z. És egy A. Az nem jó. Nem jött ki, se sor, se oszlop. Nézzük a gyertyákat. Házikó. Hógolyó, csillag, kesztyű, hol a kesztyű? Itt a kesztyű a tete, a nagy gyertya tetején, tudtam én, hogy van. Templom. Hát ez a kürt az csak úgy dísznek van, ott a harang, és akkor mostantól kezdve egy szívet adjál, van szíve? Van szíve ennek a sorsjegynek? Pulykája van.
Zacsi, gyere szív, ne szívas, csizma nem jó, ponty, fagyöny, szarvas, szívet adjál, korcsolya. Jaj, dióterő, és egy masné, és nincs szíve, hát ez egy szívtelen sorsjegy volt. Nézzük, hogy bónusz játékon összetudunk-e valamit hozni. Mondjuk esetleg egy bombont, vagy három számot innen ide. 50-es, nem volt 50-esünk, 60-40 volt, 50 nem volt a kerek számok közül. 48, se igazán jó. És 58-as, na hát az se volt. Húha. 43. Nagyon bele kéne húzni. Ha megvan a három egyező szám, az 1 milliót ér. A bombon meg 3500-at. 69, hát egyre kevesebb az esély. Nagy gyerünk. 71, az volt. 90 nem volt bombon. Sincs, 61-es van. Következőnél hasonló a szitu, csak betűkkel, és itt, hogyha megvan a három egyforma, 100 000-et ér. Ha pedig sálat találunk, az 1 5 000-es. Volt már sálunk, V. Volt V, dupla V volt, sima az nem. G, E. Mi az? Egyik se jó. Beindult itt a dolog, K. Se. Na, dupla V, egy találat. U, az se volt. T. Jó, köszi. És egy Y. Hát, ezzel nem lettünk kisegítve. Itt sincsen három. Nézzük, hogy lesz-e három szimbólum, illetve beigli. Hát a három egyező szimbólum 50 000-et ér. A belgi pedig 10 000 forintot. Ronda pulcsi. Autómosó. És diótörő. A diótörő az volt. Azt tud, itt van, itt a diótörő. Hát, mi az? Zokni. Zokni, azt mondtam, nem volt. Pingvin se. Síléc. Csizma. Mi van ezzel? Csizmánk van. Hát akkor van esély. Van esély, diótörő meg csizma, 50 000-re. Gyere 50 rugó. Odavág egy iglut. Nem jó. Nem nyerő. Nem baj, van másik. Na, hol van? A betű, egy U betű. Ja, meg ott a másik is. U betű a francokat, egy M betű, meg egy S betű. Különböző betűk, nem nyerő sorsjegy, jöhet a következő. Bizony jöhet a következő sorsjegyünk. 0-20. Egy jó 20-as. Reméljük, hogy jó lesz az a 20-as. Kezdjük a gyertyával. Ponty! Ott a ponty. Szarvas. És korcsolya. Harang. És hópehely. Kis vasút. Templom. Hógolyó. És csillag. Na megint csak az a kérdés, hogy van-e szíve ennek a sorsjegynek? Na legyél már szívtelen. Hóember. Meg a budipapír. Magyar. Nem magyar. Mi ez? Fagyöngy. Tavaly volt magyar. Azt nem is értettem miért. Naptár. A teranda óra. Kesztyű, hát csak a szív. Van szíve? Nincs szíve. Szívtelen dög.
Hát jöhetett volna az a szív, vagy valahol egy cukorka elrejtve, de nem volt. Akkor a betűzés. Nézzük meg, hogy van-e Y. Nincs. M. Az van egy. R. Nincs. Az van egy. Kemény kezdés. D. I. Na, hát egy V betűvel 50 000 forintot nyerünk. B. T. C. N betűvel is tudnánk most már nyerni. Erre ad egy P-t. Most már a J betűvel is. Na, egyre több jó betűnk lenne. Sőt, most már az S-sel is, a V-vel azzal nagyon durván lenne. De nem lenne, a V az kiesett a kosárból. Ez inkább rossz volt, mint jó. F. Hát az N is kiesett a kosárból. Mert egyszer 20 ezer, meg egyszer 1 millió, és olyan nyeremény nincs. Ami kijöhetne, K, az kétszer van. Hát a J is kiesett a kosár. Mi a fene van? Jaj, talán a J még nem. Nem tudom, mindegy, az E viszont beindult. Meg az L is. Na, az E vagy L? Q. Hát jó, utolsóra, dupla V, egy olyan, ami nincs sehol, jöhetnek akkor az égők. 75-ös. Azt szerintem nincsen. 51, az van. 31 is. És 56. Az is. 82, majd 40-es, hol a 40-es? Kéne lennie valahol, itt van. Aztán 60-as is szerintem van bizonyám. 47 is van, 54 meg jöhetne is. Erre ad egy 68-ast, az annyira nem tetszik. 44. Miért nem 54? Jó, a 44 is van, de hát akkor is. 57. Hát, az szépen osztogatja. 70. 77. 74. És egy 83-as hiába van. Nem jött ki égősor se. Ez égő. Nézzük a bónuszt. Hát akkor számokra föl. 35-ös. Nem volt. 72 volt. 90-es nem volt. 52 sem. 32. Hát miért ilyeneket adsz? Ezek nem jók nekünk. Egy 39-es. Amit nem kapartunk le. 78. Csak a bombon. Nem jön a bombon. Ad egy 68-est, az volt. Nem jó. Kevés. Z betűnk. Z, Z, Z. Hát ezt kellett volna, hogy nyerjünk mi, de nem jött. E. Ha se sokat látok.
Az volt. Sál! Ott a sál! Nyerő sors egy 5000 forint. Jó! Ott a G. Az R. Az U. És a J. Hát az a lényeg, hogy ott a sál. Egy 5000-es csak behozott. Van nyerő sors együnk. Aztán van még egy bónuszunk, ahol dobunk van, pesgünk és autósunk. Hát ezek közül túl sok minden nem jött ki. Csizma és illu. Kisvasút, pingvin és a diótörő. Hát kisvasút legalább volt, mi? Meg mit tudom én. Teljesen mindegy, 5000 mellé nem nagyon tudtunk más nyerni. A lényeg az, hogy sálunk van, vagyis 5000 forintos nyeremény, azért csak kificent itt. Nem maradtunk nyerő nélkül. Örülök neki, ott vannak az elbetűk. 7000-ből 5000, rosszabb bár sose lenne. Sajnos néha szokott rosszabb is lenni. És az az igazság, hogy hopp, az a 21-es volt. Ez volt a nem nyerünk, ez maga a sálos nyerünk 5000-ért. Következő részben azért remélem jobb lesz, hogy következő részekben, ha minden igaz, Ricsi is vissza fog térni, reméljük szerencsét hoz, drukkoljatok, iratkozzatok fel, legyen szerencsénk, sziasztok!